Megújul a kapca 33 millió forintból. A Szegedi Alsóvárosi Közösségi Központ épülete egy Európai Uniós projektnek köszönhetően szépülhet meg. Az 1930-as években épült Alsóvárosi Kultúrházat ma a Ferences rend tartja fenn. Ennek megfelelően a beruházás költségeinek 10%-os önrészét ők adták. Vendégünk a téma kapcsán Valkony Károly, a projekt műszaki koordinátora. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Zajlanak már javában a munkálatok, mikor kezdték pontosan? December végén adtuk át az épületet a kivitelezőnek, ekkor történt meg az átalakítása érintett munkaterület átadása. Napjainkban pedig már hozzá is fogtak a munkához. Mit jelent ez, mit csinálnak most? Jelenleg kisebb bontási munkákat végeznek, majd ezt követően kerül kialakításra az épület udvari szárnyán az a helység együttes, ami a projektnek a vezér szellemét tartalmazza, azaz az ifjúsági információs pontot itt fogjuk megcsinálni. Hogyan fognak ezek az helyiségek kinézni? Ezek a helyiségek lévén az épület egy régi 30-as években épült téglaház, a nedves falakat újra szigeteljük, teljes gépészeti és építészeti felújítást nyernek ezek a helységek, és a pályázatnak része még a helységben elhelyezendő eszközöknek is a beszerzése. Milyen eszközökről beszélünk? Üzemmel számítás technikai eszközökre kell gondolni, illetve olyan bútorzatra, amely arra lesz alkalmas, hogy egy nyitott információs pontként működve a helység bármilyen külső látogatót fogadhasson, és az ifjúsági élethez kapcsolódó akár plébániai, akár városi programokról tájékoztatást adhasson, illetve internet kávézóként is működhessen. Mikorra tervezik a munkálatok befejezését, meddig tart a projekt? Ez év április 30-ára kell, hogy befejezzük a beruházást. A dolgok jelen ez az építési munkálatokat jelenti, vagy összességében a teljes projekt zárását? Ez az építési munkák befejezését jelenti, ezt követően történik meg a berendezések elhelyezése, illetve a gépek beüzemelése. Ez egy nagyon régi, gyönyörű patinás épület, nagyon jó érzés lehet egy ilyen projektben részt venni, egy ilyen kincset megmenteni az utókor számára, feltételezem. Ez valóban így van. Ez az épület tulajdonképpen eredetileg közadakodásból és a Ferences rend közreműködésével épült az alsóvárosiak számára. Az akkori társadalomban az emberek lényegesen többet találkoztak egymással, sokkal több közösséget alkottak, és ezeknek a közösségeknek szolgált otthonául ez a ház. És szolgál majd a későbbiekben is. Ez a célunk mindannyiunknak, igen. Köszönjük szépen, hogy itt volt és elmondta ezeket köszönöm. Nekünk. Viszont.